A rovat támogatója, a papírmentes tűzvédelmi nyilvántartás szakértője, a FIREG. Ha egy cég, egy épület üzemeltetéséről beszélünk, akkor úgy gondolom az egyik legfontosabb és elsődleges szempont az a tűzvédelem szegmense, hiszen nem véletlen emberéletekről és vagyontárgyaink védelméről van szó. Melyek azok az elvárások, amelynek meg kell felelni egy épület üzemeltetőjének, legfőképpen tűzvédelmi szempontból? Alapvetően a tűzvédelmi törvény előírja, hogy a legkisebb vállalkozásnak is már valamilyen tűzvédelmi felszereléssel rendelkeznie kell. Általában ez onnan indul, hogy legalább egy darab tűzoltó készüléke van a vállalkozásnak. Ha már egy irodaházat veszünk alapul, ott a 21. században már előírás az, hogy automata tűzoltórendszer legyen, ezek a sprinklerrendszerek, automata tűzjelzőrendszerek legyenek, illetve a szokásos tűzoltókészülékek és tűzcsapok mellett még különböző hősfüstölvezető rendszerekkel is rendelkeznie kell az épületnek. Gondolom ezeket a készülékeket bizonyos időközönként karba kell tartani, nem elég csak oda telepíteni őket. Milyen sűrűn kell mondjuk egy szakembernek elmenni és ellenőrizni ezeket? Erre van egy pontos jogszabályunk, a röviden OTS, az Országos Tűzvédelmi Szabályzat, aminek a 18-as melléklete előírja. Mindegyiknek más az időintervalluma. Elég szigorú ez az előírás, szakemberek által karbantartani fél évente, évente kell rendszertől függően, viszont magának az épület üzemeltetőjének is vannak feladatai. Például a menekülési útvonalakon a tűzgátlóajtókat havonta ellenőriznie kell, vagy a menekülési irányfényeket, amik tűz esetén is működnek, azt tudni, hogy az üzemeltetőnek havonta ellenőriznie kell. Gondolom ez rengeteg papírmunkával és rengeteg adminisztrációval jár együtt. Igen, ez óriási dokumentáció egyrészt az üzemeltető részére, másrészt azoknak a szakembereknek is, akik ezeket a munkákat végzik. Óriási papírmunka, és ráadásul ennek a feldolgozása is elég sok időt vesz igénybe. Hogyha jól tudom, akkor létezik már megoldás arra, hogy mondjuk a karbantartók munkáját egy picit megkönnyítsük, hogy mindenhol ténylegesen a biztonsági előírásoknak megfelelően minden ellenőrizve legyen, de mégse avval töltsék mondjuk a fél napjukat, hogy ezeket dokumentálják. Igen, létezik most már ilyen digitalizált rendszer, ez a FIREG rendszer, ami óriási előny egyrészt az üzemeltetőknek is, hiszen eddig az volt a metódus, hogy amikor egy szakember elvégzett egy ilyen feladatot, egy tűzvédelmi feladatot, akkor akár napok, hetek teltek el, míg ő ezt a központba bevitte, hetekkel később kapott információt arról, hogy az ő épülete milyen állapotban van, és hogyha esetleg hiba volt, hetekkel később tudott intézkedni. Ezzel szemben most ez a rendszer, ez valós idejű képet ad, tehát hogyha kedden 12 órakor a tűzvédelmi szakember kilép az objektum területéről, egy perc múlva már a mobiltelefonjával el tudta küldeni az üzemeltetési naplót. Tehát ez egyrészt ugye a szakember, tehát a tűzvédelmi vállalkozásoknak is megkönnyíti a munkáját, hiszen kevesebb adminisztrátort kell alkalmazni, másrészt az üzemeltetőknek is sokkal gyorsabb döntési lehetőséget biztosít. Köszönöm szépen! Hát akkor most tudjunk meg egy picit többet erről a bizonyos szoftverről. Kicsit mesélnél nekem arról, hogy mi is ez a rendszer, ez az új szoftver, amit ti kitaláltatok, és miben és kinek nyújt nagyon nagy segítséget? A társalapítóm Horváth Gábor keresett meg engem azzal, aki egyébként tűz- és munkavédelmi szakértő, keresett meg azzal engem, mint informatikust és informatikai cégvezetőt, hogy a munkája során rengeteg a papírozni való, sőt, már ott tart, hogy többet kell a papírmunkával, az úgynevezett papírozással foglalkoznia, mint magával a szaktevékenységgel. És mi által rövidül le az a bizonyos adminisztráció ennek a szoftvernek a segítségével? Ezt úgy kell elképzelni, hogy irodai adminisztratív munkatársak foglalkoztak azzal, hogy elővettek tavalyi nyilvántartásokat, és mindenféle naplóból, lementett fájlokból, kinyomtatott papírokból ollózzák össze, hogy mikor melyik munkatárs hova menjen ellenőrizni, és ilyenkor ezek az emberek egy nagy adag papírral kimennek a gyárakba, irodaépületekbe, ugye, és ott fölírják, hogy éppen milyen eszközzel mit hajtottak végre, majd visszaviszik a papírokat az irodába, ott az irodisták vagy el tudják olvasni, vagy nem, feltöltik a számítógépre, újra kitöltik a táblázatokat, és aztán kinyomtatják, postára adják, és valamikor odaér a megbízóhoz. Na most ehhez képest egy ilyen digitális megoldás, ez azt tudja, hogy egyrészt szól az adott karbantartónak, hogy mikor, hova
kell mennie, ott pontosan majd mit kell csinálnia, hiszen tudjuk ezt is jogszabály szerint, és a helyszínen pedig egy okostelefonnal lejárja a tűzvédelmi eszközöket, benyomja a szükséges, illetve elvégzett karbantartásokat, és a nap végén megnyom egy darab gombot, a napló készítése gombot, és ezzel úgy hagyja el a helyszínt, hogy tulajdonképpen készen van. A felhasználók olyan 20 és 50% közé teszik azt a idő megtakarítást, amit az adminisztráció során érnek el, hiszen szoftver dolgozik helyettük. Tehát az, hogy egy eszközt egy QR kód egyértelműen azonosít, hogy nem kell számokat olvasgatni, papírra jegyezni. Ezen kívül olyan apróságok, mint hogy egy gombnyomásra készül egy jövő évi költségterv egy üzemben, egy gyárba. Tehát láttunk olyanokat, hogy fél napig tart, amíg összeszedik ilyen-olyan táblázatokból egy nagyságrendi becslést. Ehhez képest most megnyomnak egy gombot, és kijön, hogy 2023-ban mennyit kell majd erre költeni. Nekem van egy cégem, és úgy döntök, hogy nekem ez nagyon sok. Mi a módja annak, hogy én ezt elkezdhessem használni, hogy nekem se kelljen mondjuk papírmunkázni? 2 részre bontanám a felhasználókat. Az egyik azok, akik szakemberek, hogy úgy mondjam, ők azok, akik egy nagy áruházat vagy másik 15-öt lejárnak, és őnekik ugye az időbeosztás, melyik partnernél mit kell csinálni, tehát ezt mind-mind a szoftver segítségével oldják meg. A másik felhasználói kör azok a nagyvállalatok, ahol jellemzően több száz, adott esetben több ezer tűzvédelmi berendezés van. Ilyen esetben pontosan tudja, hogy az ő 5-8-10, de van olyan, akinek 2000 kisebb telephelyén éppen mi a helyzet. Ugye ezt papíron követni nem tudja, vagy beül az autóba és lejárja, de igen, ez ugye elég képtelen, így viszont digitálisan mindennek nyoma van és át tudja látni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen én. A rovatot támogatta a papírmentes tűzvédelmi nyilvántartás szakértője, a FIREG.